Ceausescu mindig bizonyítani akarta, hogy ő rátermettebb, ügyesebb és okosabb vezető, mint az elődjei. A Sztálin halála után félbehagyott Duna-Fekete-tenger csatorna felépítése egy igazán nagyra törő projekt volt, amely kiválóan megfelelt arra, hogy Ceausescu megmutathassa, képes egyedül is befejezni az elkezdett munkát, a Szovjetunió segítsége nélkül, saját erőforrásból, román munkásokkal és román munkagépekkel. A szocialista Románia vezetése a 70-es évek közepén újra elővette a Duna-Fekete-tenger csatorna félbehagyott terveit. A pártfőtitkár a tervezéssel Kyriák Ávedáné mérnököt bízta meg, azt a tervezőt, aki korábban a transzfogarasi útvonalat is megálmodta. A szakértők az akkori áruforgalom alapján 30 év alatti megtérülést jósoltak a monumentális beruházásnak, amelynek tervezett költségeit 100 milliárd lejre becsülték. Az első tervek és helyszíni előkészületek 1973-ban kezdődtek, a tényleges kivitelezés pedig 1975-ben indult meg, azzal a szigorú ideológiai alapvetéssel, hogy a projektnek ízig-vérig románnak kell lennie. A terveket hazai mérnökök készítették, román katonák és román munkások dolgoztak az építőtelepeken, és kizárólag román gyártmányú munkagépeket használtak. A megaprojekthez az ország minden részéből vezényeltek ide munkásokat és katonákat. Az építőtelepen közel 30 000 ember dolgozott. A fizetés az országos átlaghoz viszonyítva kiemelkedő volt, azonban a munkásokra kimerítő műszakok vártak. Napi 12 olykor 16 órát is dolgoztak, éjszaka és nappal, szombaton és vasárnap is. A közel 65 km hosszú, helyenként 120 méter széles és 7 méter mély meder mentén úgynevezett kartonvárosok jöttek létre, amelyeket farostlemezből készült barakkok alkottak. A kartonvárosokban 30 000 ember élt, sokan a családjukkal együtt. Ezeken a településeken a szükséges alapvető intézmények mellett jelen voltak az iskolák, óvodák, étkezdék és orvosi rendelők is. Bár a hivatalos propaganda a rend és a fegyelem országaként festette le Romániát, a csatorna építése a rendszer erkölcsi válságát is felszínre hozta. 1980-tól a gépjárművezetők fizetését az elfogyasztott üzemanyag alapján számolták ki, ami abszurd csalásokhoz vezetett. A teherautók vezetői tömegesen folyatták el a gázolajat az út mentén vagy a mezőkön, hogy papíron túlteljesítsék a normát, de a fuvarleveleknél is rendszeresek voltak a visszaélések. A gépkocsi vezetők egy kis csúszó pénzért cserébe több pecsétet kaptak, mint ahány fuvart valójában elvégeztek. Az autójavító műhelyekben is virágzott a korrupció. Pénzért cserébe gyorsabban került cserealkatrész, és gyorsabban készült el a hibás jármű javítása. A lopás szintén a mindennapok részévé vált. A munkások és a katonák a környékbeli lakosok haszonállatait és terményeit dézsmálták, a megspórolt gázolajat pedig a helyieknek adták el. A lakosok fűtésre használták fel a gázolajat, mivel akkoriban nem voltak magántulajdonban dízel személygépkocsik. Amikor a megfeszített munka ellenére sem sikerült tartani a tervezett határidőket, Ceausescu leváltotta a főmérnököt, és Vasilij Jónel tábornokot tette meg a munkálatok új parancsnokává. Az új vezető vasfegyelemmel és drasztikus büntetésekkel kényszerítette ki a tempót, a tervezett határidők csúszását pedig bércsökkentéssel szankcionálták.
A prioritást élvező építkezéshez még a Kommunista Ifjak Szövetségének fiataljait, sőt kiskorú középiskolásokat is kivezényeltek. A feszített munkatempó és a biztonsági előírások teljes mellőzése miatt a balesetek mindennapossá váltak. A teherautók nagy sebességgel közlekedtek gyors egymás utánban, esőben az építőtelep útjai csúszóssá váltak, és számos esetben az autók a mélybe zuhantak. De előfordult olyan tragédia is, amikor valakit élve temetett el a teherautókról rázúdított föld. Az alkohol is sokszor közrejátszott a balesetekben. Számos esetben vezettek ittasan a gépkocsi vezetők, de az alkoholfogyasztás a többi munkások körében is szinte mindennapos volt. A terv teljesítése azonban fontosabb volt, mint az emberi élet. A balesetet szenvedett vagy elhunyt munkást mindig lehetett pótolni. Kevés esetben készült kivizsgálás, és a balesetekért szinte kivétel nélkül mindig az áldozatokat tették felelőssé, hogy a vezetők megtarthassák pozícióikat, és ne érhesse őket az a vád, hogy nem készítették fel megfelelően az embereiket. A halálesetekről szóló jelentések félúton elakadtak, mert Elena egy idő után kifejezetten megtiltotta, hogy a halálos baleseteket jelentsék a férjének, így a főtitkár hivatalosan soha nem szembesült a valósággal. A halálos balesetekről napjainkban sincsenek pontos adatok. A becslések szerint legalább 1500 ember vesztette életét az építkezés során, ami átlagosan havi legalább 10 halálesetet jelent. A Duna csatorna kialakításánál 290 millió köbméter földet mozgattak meg. Ez a szám a Panama csatorna földmunkáinak kétszerese. Ha ezt a mennyiséget egyetlen vonatszerelvényre raknánk, az 9-szer érné körbe az Egyenlítőt. A munkagépek flottáját 5000 teherautó, 400 kotrógép és 600 buldózer alkotta. A munkálatok során 3 millió köbméter betont öntöttek be, felépítettek 4 kikötőt, 7 hidat, és lefektettek 78 kilométernyi vasutat. A főágat végül 1984. május 26-án adták át hatalmas ünnepség keretében, amellyel a Duna és a konstancai kikötő közötti utat 400 kilométerrel sikerült lerövidíteni. A megnyitóra akkor került sor, amikor az országban a súlyos élelmiszerhiány mellett milliók fáztak a sötét otthonukban, és órákon átálltak sorba a legszükségesebb élelmiszerekért. A főág átadása után az állományt az északi ághoz vezényelték át, amelynek 31 kilométer hosszú medrét 3 évvel később sikerült megnyitani. ...1990 után sok egyéb szocialista ipari komplexumhoz hasonlóan a csatorna fenntartása is nehézségekbe ütközött, de napjainkban már évi 50 millió lejes bevételt termel, és amellett, hogy kulcsfontosságú eleme a Fekete-tengert az Északi-tengerrel összekötő útvonalnak, öntözésre és áramtermelésre is használják. Ezen az útvonalon az Ausztráliából és a távol-keletről Közép-Európába szállított áruk útja 4000 kilométerrel rövidült, és a Majna-Rajna csatorna 1992-es megnyitásával közvetlen hajózási összeköttetés jött létre a konstancai kikötő és a rotterdami kikötő között. Mind a németek 30-as évekbeli, mind a szovjetek későbbi terve jobban kivitelezett volt, de Ceausescu megoldása a költségek és a beruházások megtakarítására irányult, és a főtitkár egy olcsóbb hazai változatot választott. A csatornán csúcsidőszakban naponta 40-50 hajó kel át, de az eredetileg tervezett 100 millió tonnás éves forgalmat mind a mai napig nem sikerült elérni.
Ha azt mondjuk, hogy Duna csatorna, akkor nem a rotterdami kikötővel való összeköttetés jut eszünkbe, hanem a kommunista propaganda, és az a több ezer kényszermunkás, akiket saját nemzettársaik öltek meg ezen a helyen, csupán azért, mert képtelenek voltak azok lenni, akiknek lenniük kellett volna. Megbízható kommunisták.